Hello mindenkinek, elérkeztünk egy újabb videóhoz, és a mai videóban Kecskemétnek kb. Legalábbis szerintem a legmagasabb pontján vagyunk. Ahogy látjuk, hogy itt az egész város, meg igazából arra. Igazából, ha jobban megnézzük, akkor így kb. Mindent lehet látni. Ott a strand is, elég szép a tó, szép nagy erdő. Szép nagy város. És szerintem majd ez lesz a legizgalmasabb rész ennek az egésznek. Ugyanis már külön főnyereményt érdemelne az, aki itt feljön, mert kb. Ilyen lehetetlenség. Legalábbis a mai kigepet meg igen, mindegy, van egy torony. Ott van indokolatlan fa, már ez ott elég cipi, napa. Ott az a pici fehér kutya. Ez a, nem tudom, ez a random karika, ez nem tudom micsoda. Majd arra felé is elnézünk, úgy arra. Most amúgy, hogyha picit fura nektek ez a szemszög, vagy ez a szög, vagy ez a látótér, vagy nem tudom, hogy mondjam, akkor azért van, mert mind a három kamera be van nyomva. És úgy gondoltam, hogy akkor ezt most így fogom elkezdeni. És akkor legyünk ilyen fú de menő kisfiúk, akik iskola helyett inkább kijönnek ide a kecskeméti Monteverestre, hogyha lehet így mondani. Mondjuk tudom, hogy most ezt nem fogja mindenki fú de nagy poénnak venni, meg ilyesmi, de gondoltam, akkor már megmutatjuk nektek, vagy megmutatom nektek, hogy itt vagyunk. És még lenézni is rossz, viszont ott itt lent. Szóval ott lent, de fehér a kezem most. Szóval ott lent úgy, az úgy elég ilyen, nem tudom, nekem ilyen túlzsos, nem tudom, hogy kell mondani, ilyen hegyítmenetes, ilyen tiszta énérselzi is hangulat. És szerintem rohadt jó az egész az. És megint csak van valami túl. Vagy nem tudom, mi akar az ott lenni. Földrajzilag Kecskemétnek azért kb. Ismeretlen. És nem tudom még mit lehet róla elmondani. Ott van nagyon távol autópálya. Ott úgy kb. Arra helyezkedik el. Kb. Nem látszik semmit. Ott fog menni valószínűleg valamilyen vízijármű. Ja nem, egy traktor. Jó, azt hittem már arra fog valami vízijármű menni. Szóval ez ilyen Tokyo Drift, Kecskeméti Traktor Edition. Akkor ugye ott a strand, arrafelé ugye ezt már mondtam. Ott egy víztorony is, nem tudom mennyire látszik a videóban. Meg ugye itt lehet víz is síelni, vagy mit csinálni. És amúgy kb. Rohad mindenem, mert reggel jöttem el, hogy Gucci-ban meg direkt ilyen a drag, mert hogy fú de stílusan akarok kinézni, meg hogy fú de akarok jól kinézni. Szóval most rájöttem közben, hogy igazából a jól kinézés az csak egy dolog, hogy lehet, hogy sikerült, lehet, hogy nem, de hogy így kb. Lesül a bőröm, meg lesül a szőröm, meg a mindenem. És ja, most érkezett meg hán a legújabb gépsárkányban. Itt van drága édesapám. Na mi van te? Hagyja magának a kisfiú. Mondja ezt, hogy tetszik. Jó. Jó? Mondjuk azért látszik rajta, hogy már alig bírod ki. De szegény. Nézem a kamerát ahhoz képest, hogy amúgy mennyire rászkódik a kezem, meg hogy mennyire rászkódik így a kamera is, ahhoz képest a legjobb stabilizátor. Vagyis hát így a telefonban lévő stabilizáló. Mert amúgy nem olyan rászkódik, és lehet, hogy ijesztő is lehet venni néha. De így három kamerával is tök jó. Szerintem. Itt egy villámhárító. Fa. Most ezt így körbe fogjuk járkálni. Beleért, hogy szeretlek. És igazából
Mondjuk vele, hogy ezt a 33 perc sétát bőven megérte. Még akkor is, hogyha a hídd után fel kellett jönni. Én is a drift járat. És igaz, hogy csak gyalog. Szóval ez megint csak egy plusz szívás. Főleg azoknak, akiknek én cigis idejük van. Viszont srácok, errefelé itt valahol láthatok majd autókat, amik ott közlekednek a fák között. Az viszont rohadt menő. Hogy érted, hogy így az erdő kellős közepe, és akkor ott megy az autó út, aztán közben kiderül, hogy nem az erdő kellős közepe, mert itt vannak a házak, és így, ja. Szóval igazából így egy szép nagy táj, és így váló. És, ja. Nem vagyok túlságosan túl, és szóval tényleg mostanában, meg így elmondom, és így vagyok egy képet. Remélem nincs szélzaj, vagy legalábbis nem olyan nagy. De igazából maximum akkor megvágom, és így kikerül úgy, hogy így zenésítettként. És akkor ilyen hú, de nagyon cinematik. Igen. Itt ugye megint csak egy ilyen, nem tudom, a rádiótorony, vagy nem tudom. Vagyis hát értettek egy ilyen telefonos sorin. És ott látható a drágaságos Tesco is, ahol ugye amúgy nem tudom annyira látszódik, de amúgy ott van a Tesco-nk. Ott az a nagy fehér cicos, ott a Tesco. És igen, ott szokott lenni egy csomó autó találkozó is. Ocean, az nem tudom, hogy merre van. Ott van az autópálya is. És van ott egy csomó minden, csomó ház, csomó lakópark, és igazából szerintem ennyi.
so real.